Szeretettel köszöntöm a megjelenteket. Mai témánk az azt hiszem érdekes lesz. A módosult tudatállapot, ami már önmagában is egy nagyon érdekes dolog, és a módosult tudatállapotban van az egyik legizgalmasabb téma, a hipnózis is. Erről is szó lesz, a hipnózisnak a hatásairól, és ami nagyon érdekes, vannak, akik hisznek benne, vannak, akik nem hisznek benne. Ezzel szoros kapcsolatban van a reinkarnációnak a folyamata is. Amit lehet tudni, hogy a lélek fogalma gyakorlatilag minden kultúrában előfordul, csak mindenkinek máshol a véleménye. Fizikai szinten választ gyakorlatilag még soha nem kaptunk arra, hogy mi az a lélek, hogy működik a lélek. De hát a különböző filozófiáknak különböző a véleményük róla. Egy biztos, hogy valaminek kell lenni, hiszen mindenki beszél róla, csak senki nem tudja, hogy miről beszél. Volt egy kutatásom, ami tulajdonképpen még most is tart, amely pontosan erről szólt, hogy a lélek filozófiája különböző kultúrákban. Na most erről nem akarok sokat mesélni, a lényeget viszont elmondom, mert az meg nagyon fontos. Ugye a zsidó-keresztény vallás hogy vélekedik a lélekről? Van a Szentlélek és van a személyes lélek. Ez eléggé nyilvánvaló a fogalom is. De hogyha azt nézzük, hogy miről beszélnek lényegében az ezoterikus körökben, hát ők akasáról meg auráról beszélnek. Miről szól a távol-keleti filozófia? Szól a kozmikus energiáról, szól a bioenergiáról. És miről szól a tudomány? Hát a kollektív tudattalanról, meg a személyes tudattalanról. Nekem az egy gyanús, hogy mindenhol ez a pár megvan, aminek az egyik tagja a kollektív, tehát az összességre vonatkozó, és a másik pedig a személyre vonatkozó, és ebből indultam ki ennél a felmérésnél, és viszonylag gyorsan kiderült, hogy lényegében minden filozófia ugyanarról az objektumpárról beszél, csak más tulajdonságának a megfigyelésével. Vagyis mi van a zsidó-keresztény vallásban? A transzcendens kapcsolat a lényeg. Mi van az ezoterikusoknál? Ott a tudásanyag, tehát az akasa, nem véletlenül nevezik olyannak, hogy akasa könyvtár, mert ott információáradat van, meg a látvány. Hiszen módosult tudatállapotban az aura látható. Nem egyes emberek részére, hanem bárki részére. Mi a helyzet távol-keleten? Őnekik az életenergia, az éltető energia fontos, tehát ők foglalkoznak a bioenergiával, ami az embert, a testet élteti, és foglalkoznak azzal, hogy honnan ered ez a bioenergia, ami valójában a kozmikus energiából ered az ő szemléletük szerint. De én úgy gondolom, hogy akár valóságban is, mert eléggé belemélyedve a dolgokba. Aztán kiderült, hogy lényegében akár átfedések is vannak a különböző filozófiák tartalmai szerint. Hiszen ne felejtjük el, hogy ez mind tapasztalati megfigyelésen múlik, hogy mi az, amit megtapasztal az ember a lélek, a kollektív és a személyes kapcsán. És miután tapasztalat, hát a különböző filozófiákban is lehetnek olyan tapasztalatok, amelyek átfedik egymást. Gondoljunk csak a kereszténységnél a temetési liturgiára, ahol mondja a pap a halotthoz, hogy az örök világosság fényeskedjék neki. Fölteszem a kérdést, hogy mi az az örök világosság. Kérem, a távol-keleti filozófia az precízen tud rá válaszolni.
Ez a kozmikus energia. Sőt, vannak itt egyéb átfedések is, mert beszélünk túlvilágról. Mi az a túlvilág? Hát a kollektívnek egy tudat, egy tulajdonsága. Ugyanis a túlvilág megtapasztalható módosult tudatállapotban, ami nem egyéb, mint maga a módosult tudatállapoton keresztül fölvenni a kapcsolatot a kollektív tudattalannal. Ez egy lehetséges dolog. Van olyan, hogy ez automatikusan jön. Akinél automatikusan jön, ezek a buddhák. Ugyanis téves gondolat az, hogy egy buddha volt, nagyon sok buddha létezik, azok a buddhák, akik átélték a megvilágosodást. Ez nem egyéb, mint a fölvéve a kapcsolat a kollektív tudattalannal. Hát most ezt én megpróbálom rajzban is érzékeltetni, hogy hogy is működik. Itt van a tábla, és én rajzolok. Természetesen ez szimbolikus dolog, amit rajzolok, nem a fizikai valóság. Mert a fizikai valóságról nekem ugyanúgy nincs fogalmam, mint ahogy másnak sem, hiszen ez egy azért tudattalan folyamat, hogy ne tudjunk róla, és ne ismerjük a folyamatot. Magát a folyamatot csak szimbolikusan lehet megismerni, de úgy meg lehet ismerni, és magának a folyamatnak az esemény sorát azt is meg lehet ismerni. Sőt, azért van egy olyan csöndes megjegyzésem, hogy a lélek, vagy bármelyik oldalról nézzük, az egy elektromágnességhez hasonló jelenség, és ezt már mintegy kezdik képesnek lenni mérni a svájci ciklotronban. Voltak ilyen jelenségek ott a svájci ciklotronban, ami arra utal, hogy a lélek nagyon is fizikai dolog. Mégpedig a legapróbb elemi részecskéknek a közreműködésével működik. A kísérlet az volt, hogy egy fotonpárt indítottak el ezen a 22 kilométeres körű úton, ellenkező irányban. És amikor az egyik foton a legnagyobb távolságra, tehát 25 kilométeret került a másik fotontól, akkor az egyiket polarizálták, tehát a rezgését egységbe állították be. Mi történt a másikkal? Az valamilyen dolog folytán polarizálódott. Mégpedig mérték itt ezzel az időbeli folyamatokat, annyi idő alatt a 25 kilométerre levő másik foton tudott polarizálódni, amennyi idő alatt a fény mindössze 7 mm tud megtenni. Akkor hogy jött létre ez a polarizálódás? Kérem, ez a jelenség az úgynevezett szinkronicitás, amiről Carl Jung nagyon sokat beszélt, és őneki ez az elmélete, és nagyon úgy derül ki, hogy igaz. Tehát van még egy másik, a fénysebességnél lényegesen nagyobb sebesség, ami így működik. És ez nagyon sok jelenségre választ tud adni, amire a makrofizika képtelen választ adni. Többet én sem nagyon tudok róla, de ezt minden esetre olyannak gondoltam, amit érdemes volt elmondani. Hogy jutottam el a tapasztalatomig? Nagyon egyszerű. Módosult tudatállapottal, hipnózissal foglalkozom. Az Elixir Gyógyközpontban volt a tevékenységem aktív koromban, és ott nagyon nagy igény volt idézőjelbe téve mondom, az előző életbe vezetésre. Majd erre még visszatérek, mert valóban előző élet nem létezik, ez egészen más a dolog, de mégis a tapasztalat ilyen. És én figyeltem az ottani tapasztalataimat. Az egyáltalán nem érdekelt, legalábbis terápia szempontjából volt csak lényeges, de a kutatás szempontjából nem, hogy mit ért meg az a páciens az előző inkarnációba vezetés alatt, mert lényegtelen volt.
De a megfigyelés viszont arra vonatkozott, hogy maga az esemény soha nem vonatkozott egy egész életre. Mindössze egy viszonylag rövid életszakaszra, ami a legrövidebb életszakasz nekem 2,5 percnek tűnt, a leghosszabb talán 2 évnek. De egész életről, előző inkarnációról soha nem volt szó. És ez nagyon fölkeltette a figyelmemet, és ez juttatott el odáig, hogy amit most elmondok eredmény, az hát valóságnak tűnjék. Nem mondom ki, hogy valóság, de mindenképpen a látszat az, hogy valóság. Megítélésem is lehet szubjektív, másoknak is lehet szubjektív megítélésük, de minden esetre nagyon elgondolkodtató az, ami a tapasztalat. Tehát ha azt veszük, hogy ezt a táblát mondom arra, hogy na ez a Szentlélek. Amikor egy test parancsot kap arra, hogy fogantatásba kerüljön, az egészből egy rész elhatárolódik. Ezzel nem határolódik el. Nem véletlenül, hogy szaggatott vonallal rajzoltam. A pszichológiának van egy fogalma, az a fogalom, hogy én határ. Na most ezt nagyon jól sikerült a tudománynak megállapítani, csak hogy mire jó az az én határ, kimarad belőle az, hogy az egyénit határolja el a kollektívtől. Tehát ez azt jelenti, hogy mindössze egy lélek van, senkinek nincs saját lelke, hanem a test megkapja vezérlésre az egésznek egy kisebb részét. Ami itt kívül van, ez a kollektív, ami itt belül van, az a személyes. Tehát ha ezt a Szentléleknek nevezzük, akkor ez személyes lélek. Ha ezt kozmikus energiának nevezzük, akkor itt van benne a bioenergia. Ha akasának nevezzük a külső részt, akkor ez tartalmazza az aurát. Ha kollektív tudattalannak nevezzük a külsőt, akkor ez a személyes tudattalan. Más kérdés, hogy lényegében az elhatárolódás után ez a rész is ugyanúgy működik, mint akkor a tyúk megtojik egy tojást. Aztán arra ráül, és közel egy hónap múlva ki kell belőle a csibe. Ez egy hosszú folyamat. És a fejlődés is egy hosszú folyamat. És itt, amikor ez fejlődés folyik, születik még egy határ. Egy belső határ. Ezt a tudomány karakternek nevezi, és ez a belső határ választja el a személyes tudattalan a tudattól. Fölmerül a kérdés, mi az a tudat? Kérem, sokkal egyszerűbb a válasz, mint képzelnék. Az 5 fizikai érzékszerv és a fizikai érzékek tapasztalatának a logikai kiértékelése. Mindössze ez a tudat. Nem kevesebb, nem több. Ugyanis létezik bennünk egy memória is, de a memória az már a tudattalannak a része. Hogy bizonyítsam, fölteszek egy kérdést. Emlékeznek-e arra, hogy mit reggeliztek ma? Nem kell válaszolni, biztos emlékeznek rá. De hogyha azt fölteszem azt a kérdést, hogy mondjuk 2005. május 8-án mit reggeliztek, nem hiszem, hogy létezik egy ember, aki ezt meg tudná itt hirtelennyire mondani. De hogyha jön ez a módosult tudatállapot, módosult tudatállapotban föl tudjuk lazítani ezt a határt, és az információ áramlás az megerősödik. Kvázi bele tudunk menni a saját személyes tudattalanunkba, és meg tudjuk találni azt az információt,
ami ott van, arról a bizonyos 2005. május 8-i reggeliről. És olyankor szuggesztióban csak annyit ad az ember, hogy most ott ülhet ezen a dátumon a reggeliző asztalnál. Élvezi az ízeket, nézzen körül, mit lát az asztalon. Precízen elmondja. Precízen, pontosan elmondja. Volt ilyen esetem, mégpedig egy jó ember, aki páncélszekrények kereskedésével foglalkozott, az egyik kis házi páncélszekrénybe betette a kulcsot, hogy el ne vesszen. Valahogy egy nem egészen sikeres módon becsapta az ajtaját, és azzal az a páncélszekrény meghalt. Egyszerűen meghalt. Ugyanis kinyitni nem lehetett, rombolással lehetett volna csak hozzájutni a kulcshoz, de úgy meg már minek. Eljött hozzám, és akkor csináltunk egy olyan gyakorlatot, hogy visszamentünk időbe arra az időpontra, amikor ő éppen kezelte azt a páncélszekrényt, és úgy kezében volt a kulcs. És akkor megnézte a kulcsot, és akkor mondja nekem egymás után a számokat. Én meg jegyzeteltem, leírtam, vissza éber állapotba, oda neki a cédulát, visszament, és ki tudta nyitni a kóddal a páncélszekrényt. Szóval ez létezik, ugyanis hát ezért nevezzük akasa könyvtárnak a dolgokat, mert ugye az idő múlik, és egyszer csak eljutunk oda, az idő múlásával, hogy a test meghal. Mi történik olyankor? Egyszerűen megszűnik az én határ. Így. Ja, elfelejtettem még berajzolni ide az emlékeket. Az emlékek itt vannak ezekkel a pontokkal jelölve. És mi történik az egész folyamatban? Már az én határnak az emlékei is megmaradnak, de ezek az emlékek, hát mi történik velük? Látszik, már nem az egyénhez tartoznak, miután itt a belső határ is megszűnik, de az emlékek ott maradnak. Tehát az emlékek ettől kezdve már nem a személyhez kapcsolódnak, hanem a kollektívnak a részeivé válnak. Na és itt lép be aztán a reinkarnáció fogalma. Azt mondják sokan, hogy az előző élete. Kérem, az élet a léleknek a szinonimája. Tehát az élet az egyik dolog, a másik dolog a test. A test megszületik, él, utána meghal. De miután a lélek örök, viszi tovább az információt. És az egész részévé válik. Na most gondoljuk el, hogy itt mellette is van egy más valaki, akinek itt vannak az emlékei, meg egy harmadik valaki, akinek ott vannak az emlékei, meg egy negyedik is, akinek ott vannak az emlékei. És ugye látszólag véletlenszerűen, de azért valószínűleg, hogy valami irányítás ebben a véletlenszerűségben van, a felső hatalmakból, ugyanis ez megint egy olyan tapasztalat, amit azért nagyon biztonságosan megerősíteni nem lehet. De valahonnan jön egy újabb elhatárolódás, egy új születés. Mondjuk innen. Most én ezt megpróbálom kinagyítani külön. Itt az új elhatárolódás. Jött egyikből itt is egy halmaz emlék, másikból is egy halmaz emlék, harmadikból is egy halmaz, negyedikből is egy halmaz. Megvan a határainak az emléke. Mi történik módosult tudatállapotban, hogyha valaki kíváncsi az ő idézelbe tett előző életére, inkább előző inkarnációjára? Hát elmegy módosult tudatállapotba, átjárhatóvá válik a karakter, amin belül a tudat van,
és valamelyiket megtalálja, és átéli. Na most gondoljon bele mindenki abba, hogyha valahogy oda kerül a fejébe egy emlék, más valakinek az emléke, és azt ő átéli. Hát úgy éli meg, hogy vele történnek a dolgok. Persze nem vele történtek, hanem egy másik testtel történtek a dolgok, és ez a másik testnek őnek is semmi köze, de az emlékeit megkapta, átéli ezeket a hozott emlékeket, és ennek az a következménye, hogy azt éli meg, mintha vele történtek volna a dolgok. Hát ezért mondják rá, hogy az én előző életem. Nincs ilyen, hogy az én előző életem. Előző inkarnációban. Még csak úgy apró megjegyzésnek teszem hozzá, hogy sokan összetévesztik a reinkarnációt a lélekvándorlással. Ez két egymással ellentétes dolog, semmi köze egymáshoz, már Gautama Buddha is elmondta, hogy reinkarnációban lélekvándorlás nincs. És ez már 2500 éves információ. Tehát erről ennyit. Na most ez még mindig csak előzetes volt ahhoz, amiről én előadást fogok tartani, azért, hogy önök tudják azt, hogy milyen szerkezetben működnek a dolgok. Tehát az egyik az, hogy van egy belső határ, a karakter, van egy külső határ, a én határ. Az én határ egyébként azért jó, hogy védje a tudatot elsődlegesen a kollektív tudattalannak a információ özönétől. Ugyanis, hogyha ezek az információk elárasztják, az nagyon súlyos betegség. Szkizofréniának is szokták mondani. Amikor olyan információk árasztják el, amihez őnek is semmi köze, csak úgy érzi, hogy köze van hozzá. Tehát ez egy nagyon, nagyon súlyos betegség. Ha jól működik ez az én határ, csak annyi információt és energiát enged át, ami fontos az életünkhöz, ami fontos a biológiánk irányításához. Hiszen kevesen hiszik el, de a valóság az, hogy a lelkünk irányítja a biológiánkat is. Bizonyítja azt, hogy hipnózissal, lelki módszerekkel a biológiát tökéletesen lehet befolyásolni. Az emésztést, a kiválasztást, a szívdobogást, mindent tökéletesen lehet. Sőt, ne feledjük el, hogy a jógik olyan fejlett személyiségek tudnak lenni, hogy ők saját maguknak tudják irányítani a biológiai működésüket. Hallunk olyan híreket, hogy 2 hétre eltemetteti magát, és ez alatt lelassítja a szívverését, olyan, hogy percenként 1 szívdobbanása legyen, tehát az életfolyamai rendkívül lelassulnak, 2 hét múlva fölgyorsítja ezt a folyamatot, és utána él tovább egészségesen, vidáman, könnyedén. Itt jön be a kérdés, és valójában most kezdeném el a lényeget, a módosult tudatállapotot. Föltennénk kérdést jogosan, mire jó mindez? Többféle célja van a módosult tudatállapotnak. Az egyik célja a biológiának a jobb működése. Ugyanis agykontrollosok is hirdetik, és nagyon igazuk van, hogy a módosult tudatállapot egy egészségesebb tudatállapot. Nagyon igaz, ugyanis nagyobb teret engedek a biológiai vezérlésnek, és könnyebben előjönnek azok a hibák a lelkünkben, amik tökéletlen vezérlést okoznak. És akkor ezt helyre lehet tenni, ezt a vezérlést. Pontosan így módosult tudatállapotban. Hogy jöhet létre egy módosult tudatállapot? Viszonylag sokféleképpen. Az egyik, és nagyon fontos, lényeges dolog, a relaxáció.
Az izmok ellazításával nagyon könnyen ellazulnak a belső határok, a karakter, és megnőnek rajta ezek a nyílások, hiszen ez egy ilyen szűrő, átalakító jellegű rész ez a karakter, és miután megnyílnak ezek a nyílások nagyobbra, jobb lesz az információ közlekedés a tudat és a tudattalan között. Rajzolok egy másik ábrát, amely lehet, hogy már ezt a folyamatot egy kicsit jobban ábrázolja. Ez most már csak az elménkre vonatkozik. Itt a... igen. Tudat, és ez a tudattalan. Itt van még egy csapóajtó is a szűrő mellett. Jön a látvány, hang, tapintásérzet, szag, illat és íz, jön be az információ a tudatba. A tudat megtapasztalja, és az ő logikájával kiértékeli. Ezzel az 5 érzékszervel és a logikai kiértékeléssel minden éber állapotú folyamat kifejezhető. Az egyszerű beszédtől egészen a legbonyolultabb tudományos folyamatokig. Bármi. Tessék kipróbálni, fog sikerülni. Aztán eljön az este, és ez a kis csapóajtó átmegy oda. És akkor a tudatalanunkba még bemászkálnak az információk, de a tudatunkban nem. Tehát hosszan kell csörögni a telefonnak ahhoz, hogy fölébredjünk, kinyissuk a szemünket, vagy érezzük a szúnyognak a csípését, vagy bármi mást. Tehát ez egy hosszabb folyamat, és ez, hogy mégis ez a folyamat lezajlik, látható, hogy ezt a csapóajtót nem egészen odáig zártam le. Az előbb is nem egészen idáig zártam le. Ugyanis mind a két lezáródás veszélyes. Ha a tudat teljesen lezárul, az a kóma. Ha a tudattalan teljesen lezárul, akkor a biológiai vezérlés is megszűnik, ne feledjük el, az a halál. Szóval nem vicces a dolog. És éppen ezért az úgynevezett őrpont az mindig nyitva van, és az mindig működik a legmélyebb hipnózisban is, az őrpont. Hogy működik az az őrpont? Elmondok egy nagyon érdekes eseményt, az egy kísérlet volt, hipnózis fájdalommentesítésnek a kísérlete, ami úgy zajlik, hogy a kísérleti személynek a könyökét belemártják jeges vízbe. Olyan vízbe, amiben jégdarabok is vannak. És a 0 Celsius fokú víznek olyan a hatása, hogy 1,5 perc után üvöltve szedi ki mindenki a vízből a könyökét, mert olyan iszonyatos fájdalmat okoz. Na, megtörtént a hipnotikus fájdalommentesítés, könyök vízbe, 1,5 perc után is mosolygósan tűri a dolgokat a kísérleti személy. Az ujjait idomították bejelzésre. A középső ujja nemleges válasznak az ujja, a mutatóujj, a igen válasznak az ujja. Kérdés a hipnózis vezetőtől. Van-e fájdalom? Jelez, hogy igen. Nem ijedtek meg. Érzi a fájdalmat a következő kérdés? Nem. Tehát azért a tudattalanul tud különbséget tenni a tudattól abban is,
hogy van fájdalom, vagy hogy érzi a fájdalmat. Ugyanis nem érzékelte, de ez az őrpont vigyázott rá, és figyelt arra, hogy tényleg van fájdalom. Csak nem érzékelte. Hát ilyen érdekes dolgok vannak ebben a módosult tudatállapotban, amire oda kell figyelni. Hogy tudom szabályozni ennek a csapóajtónak a mozgását? Az egyik ilyen egyszerű helyzet a relaxáció. Amikor az ember ellazítja a saját izmait, vagy hagyja, hogy valakinek a vezénylésére ellazuljanak az izmok, és akkor ez a csapóajtó innen elindul és elkezd abba az irányba mozogni, és valamilyen szinten megáll. Az személyfüggő, tehát egyéniségfüggő, és egyáltalán nem erő vagy lelkierő függő, hanem személyiségfüggő, hogy mennyire lehet lezárni a tudatot, és mennyire nyílik meg a tudattalan. Van, akinél ez jól működik, van, akinél még jobban, és van, akinél csak kevésbé. De valamilyen szinten mindenkinél működik. Relaxálunk, és megnyitjuk a tudattalan, akkor már lehet csinálni bármit, amit hipnózisban, vagy módosult tudatállapotban akarunk csinálni. Ilyenkor, hogyha adunk szuggesztiókat, akkor azok a szuggesztiók nagyon jól érvényesülnek. Ha találunk ott valami betegségre utaló tényezőt, azt át lehet alakítani, és ezáltal megszűnik a betegség. Ez még külön kitérek rá, mert ez egy nagyon-nagyon izgalmas dolog. És ami a leglényegesebb, hogy ebben a módosult tudatállapotban az érzelmekkel lehet dolgoznunk. Éber állapotban az érzelmekkel kevésbé lehet dolgozni, mert azok előjönnek, de kevéssé módosíthatók éber állapotban. Módosult tudatállapotban viszont az érzelmek nagyon-nagyon jól módosíthatók. Relaxáción kívül mit tudunk csinálni még, ami szokott alkalmas lenni? Van a meditáció, ami egy nagyon speciális módosult tudatállapot, mégpedig a lényege az, hogy kiüresítjük az elménket, és kihívunk onnan információkat az elménkből. Tehát itt lényeg az áramlásnak az iránya. Na most azért ezt felnőttként elkezdeni nem biztos, hogy túl hasznos, mert elég sokan vannak a pszichiátri intézetben ilyen következmények miatt. De hogyha ez gyerekkorban kezdi el az ember, és ez egy folyamat nála, akkor ezt ugyanúgy meg lehet tanulni, mint a repülőgépvezetést, mert hogyha az ember gyerekkorban akar elmenni repülőgépet vezetni, hát ez nagyon kétséges, hogy sikeres lesz. De ha fiatalkorban elkezdi, akkor megszokja, hozzászokik a műrepüléshez, a bukkencekhez, orsókhoz, mindenhez, és ez nem okoz neki problémát. Tehát az a lényeg, ha valaki úgy gondolja, hogy meditálni szeretne, és már nem egészen fiatal, mondjuk egy olyan 40 évesnél idősebb, akkor célszerű meditációs kurzus előtt egy lelki nagy takarítást végezni valaki guruval, vagy pszichológussal, vagy pszichoterapeutával. Lényeg az, hogy ő benne semmiképpen nem maradjon olyan bántó információ, ami káros lehet az ő egészségére. Hogyha ezeket megszüntettük, átalakítottuk, kitakarítottuk, utána már nyugodtan lehet meditálni. Ugyanis miután az a lényeg, hogy előhívjuk az információkat bentről, és netántán előjön egy olyan súlyosan bántó információnak bentről, ami pszichózist okoz, akkor nincs mese, mentő, kórház. Tehát ezt elkerülendő, 40 év fölött helyes, hogyha először lelki nagy takarítás van, és csak utána a meditáció. Ami a gyógyításnak háztáji folyamata, ugye az agykontroll. Mi az agykontrollnak a lényege?
Ugyanaz a módosult tudatállapot, csak az agykontroll nem információt hoz ki, hanem információt visz be. Ez egy félig meddig hasznos dolog lehet, de ennek is megvannak a veszélyei, mégpedig az a veszélye, hogy az ember megunja a dolgokat akkor, hogyha nem jól csinálja, már pedig jól csinálni ezt nagyon-nagyon nehéz, azt nagyon alaposan meg kell tanulni, és megunja az egészet, és azt hiszi, hogy nem működik. Pedig csak az a baj, hogyha rosszul csinálja. Ugyanis a gond az, hogy a tudattalanunk nem logikusan gondolkodik, hanem szimbólumokban gondolkodik. Ez annyit jelent, hogy a jó érzelem az lehet valamilyen szép dolog, de mindenképpen tárgyként jelenik meg. Mit tudom én, egy gyönyörűséges csillogó kristályt imaginál az ember, és az kelt benne egy jó, kellemes érzelmet. Tehát ez így működik. De hogyha én azt mondom, hogy hát most én eddig irigy voltam, és most beviszem az irigytelenséget oda, hát ez így képtelenség működni. Az úgy nem működik. Na most ezért van az, hogy testi betegségek kezelésére viszonylag jó az agykontroll, lelki betegségek kezelésére viszont alkalmatlan. Mit tudok erről még mondani? A folytatást, persze. Következő ilyen módosult tudatállapotú dolog az imagináció. Ez magyarra fordítva elképzelést jelent. Csak hogy az elképzelés itt jelentősen más, mint éberállapotban. Mert éber állapotban az ember elkezd kutakodni magában, és szándékosan konstruál valamit. Éber állapotban ez az elképzelés. Módosult tudatállapotban viszont az elképzelés úgy működik, hogy mintha semmiből jönne elő valami. És ez az, amit a gyógyításban ragyogóan ki lehet használni. Például van valakinek egy fájdalma. Módosult tudatállapotba viszem, és most megfigyelheti ezt a fájdalmat a testében. Csak figyeljen rá, hogy milyen érzés ez a fájdalom. És amikor már jó benne van, jó meg tudta figyelni ezt az érzést, akkor én azt mondom neki, el tudná képzelni egy olyan tárgyat ott a testébe, ami pontosan ugyanilyen érzést okoz. És akkor ő elképzel valamit. Vagy egy éles kést, vagy egy sziklát, vagy egy fasgolyót képzel el, tökéletesen mindegy. Ilyenkor ő az történik, hogy az ő érzését, érzelmét hozzáköti a szimbólumhoz. Ettől kezdve a szimbólumon fogunk dolgozni, megfigyeljük ezt a szimbólumot, amitől a szimbólum megváltozik, megenyhül, jelentéktelenné válik, és magával viszi az érzelmet is. És ebben az a lényeg, miután össze vannak kötve, magával viszi az érzelmet, és ez az érzés vagy érzelem is jelentéktelenné válik. Hát így működik lényegében az egész pszichoterápiának. Ez a legfontosabb, lényeges dolga. Tehát fogadjuk el azt, hogy szimbólumban gondolkodik a tudattalanunk. Sőt, volt egy Hans-Karl Weiner nevű osztrák pszichiáter, lehet, hogy nem csak volt, hanem még él, de már nagyon idős. Magyarországon, Szegeden is tanított ő, tanár volt az egyetemen. Ő volt az, aki ezeket a szimbólumokat rendszerbe állította, hiszen minden egyes természeti kép egy meghatározott jellegű érzelmet tartalmaz. Például a virág az a személyiségnek a jelentése, a rét, az élettér, erdő a konfliktusok színtere, sőt az erdő fái között is a lényeg van, ha lombos, akkor nincs semmi különösebb probléma, csak normál, de ha fenyőfák vannak, akkor egy nagyon szigorú, kemény, autoriter személytől szenvedjük el ezt a lelkisérelmet. Ilyen precízen van.
Tehát amikor én egy fél órát beszélgetek így imagináltan ezekről a szimbólumokról a páciensemmel, ő sokkal precízebben mondja el az ő körülményeit, mint szavakban el tudta volna mondani. Szavakban egyszerűen nem lehet olyan precízen elmondani. Mondok egy példát. Adott egy 45 év körüli pánikbeteg hölgy, aki hát a betegsége miatt jött kezelésre. Mindig ezzel a Leiner-féle szimbólumterápiával kezdünk, és először megcsináljuk a virágtesztet, hogy felmérjem a személyiségét. Következik a rét. Mekkora a rét? Kérdezem. Megmondta. Mi határolja a rétet? Milyen évszak van a réten? Milyen az időjárás? És én csak kérdezek, milyen az ég volt a rét felett. És ő megmondja a válaszokat, és ezzel nekem elmondja az ő személyiség és környezetének a viszonyát. Annyit tudok itt még elmondani érdekességképpen, és ezért mondom előre, mert hát itt volt a lényege az egyik kérdésemnek, hogy a fű az a születés és a 3 éves kor közötti anyai kapcsolatnak a jellemzője, a fű minősége. És akkor kérdezem, hogy mit található a réten. Ki nem mondom azt, hogy van-e fű a réten, mert akkor biztos, hogy lesz. Tehát kérdésekkel is lehet irányítani. Mit található a réten? Egy olyan hosszas gondolkodás után mondja, hogy kavics, és helyenként fűcsomók. És akkor én már kapkodtam a homlokon, hogy te Isten, mi történhetett ezzel a születésekor ezzel a hölgyel. Befejezzük a szeánszot, vissza éberállapotba. Elmondja, hogy amikor ő megszületett, anyjának másnap már vissza kellett menni dolgozni, és őt 7-es bölcsődébe adta. Kérem szépen. Hát most gondoljunk bele, hogy milyen a sóder egy réten. Nem odavaló, az bizarr a réten. Ez volt a jellemzője a 7-es bölcsődének, de azért hétvégeken ott volt, meg volt a kapcsolat anyával, ott volt a fűcsomó. Lehet, hogy csak szimbolikusan kapom meg az információkat, de annak ellenére ezek sokkal-sokkal többet mondanak arról, hogy hogyan kell majd azt a terápiát folytatni, mit kell ővele kezdeni. Mert ez kapásból előjött, hogy ő neki a születés és 3 éves kor közötti problémája van, tehát akkor egyszerűen elkezdünk ott kutakodni, ott keresni. Meg is találtuk, néhány kezelés után meg is szűnt az betegsége. Na most így működnek ezek a szimbólumok. Tehát ott tartottunk, hogy imagináció. Ez az imagináció, ez működik relaxált állapotban is, hipnorelaxációban is, és hipnózisban is. És itt ez egy nagyon lényeges dolog, hogy mindig ezekkel az imaginációkkal dolgozunk. Az imaginációnál tudok információt kihozni, tudok információt bevinni. Visszatérek az elejére, hogy ugye az a 4 hitvilágot vizsgáltam meg, hasonlítottam össze, és ebben úgy benne volt a távol-keleti, az energetikusi gondolkodás is. Gyógyításnál nagyon érdekes az, hogy szintén ilyen relaxált, vagy akár hipnotikus állapotban elképzelhetek egy kis tükröt a pácienssel. Ezt én úgy mondom, most előveszek a táskámból egy kis tükröt, odaadom a kezébe, nézzem bele a tükörbe, figyelje benne az arcát. És itt megvan ennek a rendszere, hogy mikor, milyen szuggesztiót adok még, de előbb-utóbb ez a kép elkezd neki megváltozni, és olyan röntgenképhez hasonlóvá válik, és ő képes arra, hogy belelásson a szervezetében ezzel az elképzelt tükörrel. És akkor mondok annyit, hogy lehet, hogy tökéletes, amit lát. Nézzen körül, hogy vannak-e esetleg olyan helyek, ahol sötétebb egy rész,
a szükségesnél, vagy világosabb, vagy esetleg pirosabb. Ha sötét, akkor energiahiányos, ha világosabb, akkor energiatöbblet van, ha piros, akkor gyulladásos. És ő megmondja, hogy mit talál. Én csak annyit mondok neki, ott van a táskám, táskámban talál mindenféle eszközt, mindenféle anyagot, használja ezeket az eszközöket és anyagokat, javítsa ki a hibát. És akkor ő energetikai szinten avatkozik be. Tehát a távol-keleti szemléletet alkalmazza. És érdekes módon, amikor ő sikeresen kijavítja a hibát, akkor a betegsége hihetetlen gyorsan meggyógyul. Hát, ilyenek vannak. Természetesen nem a legsúlyosabb betegségeknél, mert azért az nem ilyen egyszerű, de ha olyan egyszerűbb dolog van, vagy például megint a szimbólumokra térek rá. Panaszkodik arra, hogy túl savas a gyomra, állandóan ég a gyomra. Na most tekintve, hogy a gyomorégés az lehet gyomorsav túltengéstől is, meg lehet gyomorsav hiánytól is. Amikor belemegy, mondom, ott van a táskámban egy lakmuszpapír, ami ha túl savas valami, akkor piros lesz, ha kevésbé savas, akkor kék lesz. Márcsa be lesz a lakmuszpapírt oda a gyomorsavba, gyomrába, és nézze meg, hogy milyen lett a színe. És hogyha arról számol be, hogy az ő lakmuszpapírja élénk piros lett, akkor mondom neki, hogy fogja meg egy vödör messzert, vigye be a gyomrába, és messzelje ki a gyomrát. Jó, ez így. Na most kérdezhetnénk, hogy mire jó kimesszelni egy gyomrot. Kérem szépen, a gyomorban gyomorsav van, ami közönséges sósav. A méz viszont egy bázikus anyag, ha a páciens nem tudja, az nem baj, de az ő tudattalan tudja, hogy ilyen bázikus anyaggal lehet közömbösíteni a savat. És érdekes módon kimesszeli a gyomrát, és ezáltal megszűnik neki a túlsavassága. Például. Hát ez is egy nagyon érdekes. És hogy mi mindent tud még a tudattalanunk, az egy nagyon érdekes dolog. Volt egy asztalos páciens érszűkülettel. És hát meglehetősen alacsony tudásszintje volt, tehát a biológiáról halvány fogalmas sem. Na, ő is belenézett a szervezetébe, és hát miután az aortákra voltunk kíváncsiak, nézze végig az aortáját. Kérem, anatómiai precizitással elmondta az aortának a leágazásait. Na, honnan tudta volna? De a tudatalanja tudta. Itt mondom el, hogy van a lelkünknek egy része, ami megvizsgálja a testünk állapotát. Van egy olyan része, ami irányít, tehát az ellenőrző rész tapasztalata alapján olyan anyagokat, enzimeket, hormonokat termeltet, amivel kijavítatja a hibát. Csak hogy ez az ellenőrző rész nem a testünket vizsgálja. Van a lelkünknek egy része, az úgynevezett testséma, amely egy szubatomi részecske pontosságú képi másolat a fizikai testről. A testsémánk ezt vizsgálja. Ugyanis ezen a testsémán minden változás azonnal bekövetkezik, ami a fizikai testünkön változással létre. Megsérülünk, testsémán jelentkezik. Elveszjük az ujjunkat, jelentkezik a testsémán. Minden és azonnal. És itt az azonnal a legérdekesebb. Hogy milyen érdekes volt, hát ez régen történt, saját élményem. Akkoriban került ide Magyarországra az agykontroll, könyvben olvastam róla, de akkor már ilyen imaginációs technikákkal foglalkoztam.
És volt korábban egy sportsérülésem, egy porszleválás a baltérben, amitől hát igencsak hervadtan éreztem magam, úgyhogy kórház, műtét. Sajnos a műtét nem sikerült jól, a fájdalom megmaradt, úgyhogy hát 2 éven keresztül nem voltam hajlandó arra, hogy meghívtak vissza, hogy felnyitják a térkalácsomat és teljes műtétet csinálok, mondom, nem, annak 50%-a bénulásnak az eshetősége, nem játszunk. Vállaltam a fájdalmat, a sántikálást, 2 éven keresztül sétáltam, és utána egy este jött egy olyan gondolata, én most megcsinálom azt az agykontroll gyakorlatot, lemegyek a laboratóriumba. Lementem a laboratóriumomba, magam elé tettem a térdemet, fölnyitottam a térkalácsot, és úgy láttam, hogy egy koszos textil csomó van benne, olyan, mint amit a nagymosás után a lefolyóból szoktak kiszedni, olyan trutyi, olyannal van teli a térdem. Hát egy elképzelt csipelszerű szálamként kiszedtem, amikor kiszedtem, mindent kitöröltem, lehajtottam a térkalácsot, és azon el is aludtam. Másnap reggel ugye munkába kell menni, szokott óvatossággal próbáltam kikászálódni az ágyból, hogy ne fájjon, nem fáj. Puha, az izgalmas, nagy gyalogás vízszínbe, nem fáj. Hát előtte a lépcsőjárás az olyan hihetetlen kínszenvedés volt, amit elmondani nehéz. Gyorsan ki a lépcső, le, föl, nem fáj. És nagyon sokáig rendben volt a térdem. Hát ami most van, az sajnos megint, de már nem sportsérülés, hanem sportkövetkezmény, hogy kikopottak mindkét térdemből a port. Hát ezt már újraépíteni nem igazán lehet, javítgatni lehet egy kicsit, de hát ez már az öregkori sántikálás és nem a sérülés javítása. Tehát ilyenekre képes a tudattalanul. Miért ne használjuk? Van még egy, ami nagyon érdekes, már itt a jelenlévőket egyet se látok kismamának, ugyanis van egy fogalom, a hipnabilitás, a hipnózisra való fogékonyság, ami egy születési adottság mindenkinél. Úgyhogy mindenkinek megvan az a adottsága, elvégeznek vele 12 tesztet, és ahány tesztre a 12-ből reagál, annyi pontos. Na most a 0-3 pontos az nagyon gyenge, a 4-8 pontos az nagyjából jó, és a 8-12 pontos az már igen jó hipnabilitású, tehát az már nagyon jó. Könnyű kezelni lelki alapon. Persze a hatás nem csak kezelésnél, hanem a külső hatásoknál is azonos, tehát könnyebben sérül, de könnyebb kezelni. Egy érdekesség van ebben a hipnabilitásban. Ha valaki áldott állapotba kerül, és miután ez csak nő lehet, tehát a nők esetében a várandóságnál maximumra, tehát 12 pontra nő meg ez a hipnabilitás. Ha én fölteszem azt a kérdést, miért kaptuk ezt a természettől, vagy a Jóistentől, vagy Atyától, nevezze ki mindenki úgy, ahogy akarja, de ezt kaptuk, ezt a lehetőséget, ezt a tulajdonságot. Hát akkor nyilván azért kaptuk, hogy ezzel élni lehessen. Mégpedig ez arra jó, nagy valószínűséggel arra jó, hogy módosult tudatállapotban a fájdalomtűrő képesség az lényegesen javulhat, sőt, szuggesztiók hatására a fájdalom meg is szűnhet. És van még egy nagyon fontos tényezője. Ugye a idegsejtek a biológiát szolgálják egy magzatnál egészen addig, amíg meg nem születik, és el nem kezdődik neki a külső kapcsolata. Mert a külső kapcsolattól aztán az idegsejtek között külön összeköttetések, úgynevezett szinapszisok keletkeznek, de ez már a fejlesztés, a külső, a lelki ráhatás következtében keletkezik. És minél több szinapszis van, annál magasabb az intelligencia szint. Én erre azt gondoltam, nem egészen eredendően, mert az eredet az más volt,
hogy célszerű elkezdeni már akkortól, amikor a magzat megmozdul, ezt az intelligenciafejlesztést, mert akkor neki lesz 4,5 hónap előnye a többiekkel szemben. Márpedig a 4,5 hónap előtt, az különösen születés után, amíg vegyük azt a 4,5 hónapot, hogy mi történik. Körülbelül 2,5-3 hónap, amíg egy nyűg, az az újszülött baba, mert éjszaka sír, 88-szor fölkelni hozzá, éjszaka fárasztó, minden baja van. Igen ám, de ha ezt a már 4,5 hónapos állapotot már elérő a születéskor, hát akkor nekünk sokkal könnyebb a dolgunk vele. Mellékhatásként fájdalommentes lett a szülés. És ez nagyon érdekes. Volt is ilyen, szintén pánikbeteg volt a hölgy, és meggyógyult, minden rendben van, és egy 3-4 év múlva megjelenik az ajtóba. Hát én majd elhűltem tőle, hogy te jóisten, mi történt rá, csak nem visszaesett. Látta, hogy megdöbbenek, és elkezdett mosolyogni, integetni, nincs semmi baj, és beljebb lépett. Akkor láttam, hogy már gömbölödik a hasa. Mondta, az a baj, hogy fél a szüléstől. És akkor jött egy gondolat, és innen ered az egész magzatkommunikációs ötletem. Jó, fél tőle, beszélje meg a magzatával. És akkor ő megbeszélte a magzattal. És imaginációban azt nagyon könnyű elérni, hogy a magzatnak mozogjanak az ujjai, és akkor azt mondjuk, hogy a középső ujj lesz a nem válaszújja, a hüvelykujj az is vagy talán ujja, mutatóujj pedig az igen válasz ujja, és az általános jelző ujj. És az első kérdés ugye az van, hát ezt már a mamával beszéltük meg, tegye fel neki ezt a kérdést, van-e bőséges hely ott benne a pociban? Nagyon sokszor, aki ilyenkor kezdi el, még nincs, hiszen nem relaxált a mama, feszesek a hasizmok, és mit csinálnak? Ezek szorongatják a magzatot ott benn. Na akkor elrajzítjuk a mama hasát, hogy ezen túl kényelmes helye legyen a magzatnak. És mindenféle helyesen táplálkozik a mama. Mindenféle, bármilyen kérdést lehet föltenni, tehát gyakorlatilag barkóbázunk a magzattal, és ő válaszol. És az ő válaszain, hát olyan szuggesztiót kap a mama, amit lát a magzattól, ő ugyanazt mutatja az ő saját ujjaival. Tehát én is megkapom a választ. Ilyen dolgokat lehet elérni, úgyhogy ő is azzal számolt be, 4 hónapos lehetett az újszülöttje, akkor már picinye, csecsemője, amikor külön eljött hozzám vidékről, hozta a picurnak a fényképeit, és jött hálálkodni, hogy hát ez szinte hihetetlen, hogy végig aludta az első pillanattól kezdve az éjszakákat, nyugodt volt, nagyon jó fejlődött. És ezt bármelyik kismamánál el lehet érni. Hát erről ennyit. Most kérdezem meg, hogy az eddigiekről van-e valakinek kérdése, megjegyzése, hozzáfűzni valója, saját tapasztalata vagy hallomása. Nagyon szeretném, hogyha kérdeznének, ugyanis nekem az olyan, mint egy jutalomfalat. Érthető volt-e minden, amit eddig elmondtam? Nagyjából, jó. Azért visszatérnék a reinkarnációhoz, mert amit a módosult tudatállapotról jól lehet tudni, azt itt lehet tudni. Ja, még a hipnózisról nem volt szó. Hát a hipnózisnál egy kicsit erőteljesebb ez a relaxációs és egyéb ráhatás, nem erőszakosabb, mert erőszakosabban hát nem igazán működnek a dolgok. Tehát mindig, már legalábbis a magam részéről az úgynevezett anyai hipnózist csinálom, amikor kedvesen, csak hát olyan trükkös szövegeket alkalmazva, amitől aztán ő módosult tudatállapotba kerül. Egy egyszerű terápiánál lényegtelen annak a módosult tudatállapotnak a mélysége. A lényeg az, hogy nyitva legyen jó, jelentősen a tudattalan.
Amikor már fontosabb a mélyebben módosult tudatállapot, az a korregresszió, meg általában a drogosoknak a kezelésénél szokott lenni, ott is a súlyosabb, tehát a injekciós drogosoknál, ugyanis olyankor nagyon fontos, hogy ne emlékezzen ő a kapott szuggesztióra. A kapott szuggesztió pedig a ilyen szurkálós injekciós drogosoknál az szokott lenni, hogy képtelen beadni saját magának az injekciót, mert mindig kiesik a kezéből, minden alkalommal kiesik a kezéből a fecskendő. Na most, ha erre ő emlékszik, hogy ilyen szuggesztiót kapott, akkor a szememben nevet és vidámba benyomja a tűt. Éppen ezért nekem az a célom, hogy ő ne emlékezzen erre,